Az Egri Mazsorett Egyesület tagjai és a pénzügyőr zenekar vezették fel a 61. nemzetközi pénzügyi torna résztvevőit. Ausztria, Franciaország, Németország, Luxemburg és Magyarország pénzügyi igazgatásban, vámosként, illetve adó vagy állami banktisztviselő dolgozóit. A himnuszokat követően Nagy József, az esemény szervezési alelnöke és Habis László, polgármester köszöntötték a sportolókat, majd hivatalosan is megnyitották a tornát. A 61. nemzetközi pénzügyi tornát ezennel ünnepélyesen megnyitom. A dobótéri megnyitó után viszont már a sporté volt a főszerep. Az egyes országokat 40 fős csapatok képviselik. A legnépesebb csoport minden esetben a labdarúgóké. A mérkőzéseket a döntő kivételével, aminek a mezőkövesdi megújult stadion lesz a helyszíne, a Szentmarjai Tibor városi stadionban játsszák. A hétfő délelőtti program Magyarország, Luxemburg és Ausztria, Németország volt. A stadion mellett az érsekkerti teniszpályákon is elkezdődtek az országok közötti mérkőzések. A harmadik sportág a sakk. Itt országonként két versenyző ül asztalhoz. A negyedik sportág pedig az asztali tenisz. Ezeknek a mérkőzéseknek a BEM Tábornok utcai dr. Rutkai Vilmos asztali teniszcsarnok ad otthon. A végeredményt az egyes sportágakban megszerzett helyezések súlyozott értéke adja. Ez a fajta országok közötti vetélkedés 1955-ben indult. A vándorkupát legutóbb a magyarok nyerték. A torna zárása csütörtökön lesz, az egyes mérkőzések megtekintése minden esetben ingyenes, és a labdarúgó Európa-bajnokság mérkőzéseinek kezdetéig véget is érnek. Nem kell Franciaországba utazni, hogy élőben nézhessünk osztrák-magyar labdarúgó mérkőzést. Szerdán itt az Egri városi stadionban is lesz egy, hogy pontosan miről is van szó. Azt Zsarnai Mariannától kérdezem, a 61. pénzügyi torna egyik szervezőjétől. Mi is ez a pénzügyi torna? Nemzetközi bajnokság, azt láthatjuk itt a mögöttünk lévő csapatokon. Miről szól a verseny? Így van, már 1955 óta zajlik ez a rendezvény, amelynek változó az összetétele és a létszáma. Pillanatnyilag 5 európai ország képviseli a nemzetközi pénzügyi torna résztvevőit. Ausztria, Franciaország, Luxemburg, Németország, valamint hazánk tagja, és 4 sportágban mérkőznek meg a képviselők. Jellemzően az adott ország állami pénzügyi szektorában dolgozók vehetnek itt részt. Magyarországról a Nemzeti Adó és Vámhivatal dolgozói képviselik a hazánkat, és természetesen ez azt is jelenti, hogy nem profi sportolókról van szó, hanem a dolgozókról, akik szívvel, lélekkel bekapcsolódnak a tornába. Ha jól tudom, akkor 2011-ben volt utoljára Magyarország a rendezője ennek a tornának, most éppen Eger. Miért éppen Eger? Így van, 2011-ben Hévíz volt a házigazdája a rendezvénynek, Egerbe pedig azért hoztuk ezt a tornát, mert kitűnő feltételekkel rendelkezik, mind a sportlétesítmények tekintetében, mind pedig a szállás lehetőségek, és természetesen Eger vendégszeretete közismert, a turizmusa nagyon erős, úgyhogy örömmel hoztuk ide a 250 résztvevőt. Nagyon szépen köszönöm, és akkor Demeter Tamáshoz fordulok, aki a magyar csapat vezetője. Több sportágról van itt szó, miben lehetünk mi magyarok jók? Így van, hát alapvetően az elmúlt 7 évben 6-szor sikerült megnyernünk a tornát. Ehhez mindig szükséges az, hogy a labdarúgásban legalább döntőt játszunk, ebben az évben is erre készülünk. Hagyományosan nagyon erős magyar sportág a sakk, hiszen emberemlékezet óta minden évben a mi nemzetközi nagymestereink nyerik meg ezt a tornát. És van az asztali tenisz, illetve a tenisz, amelyben legalább az első 3-ban kell végezni, ehhez adottak egyébként a játékosok, hiszen asztali teniszben az első osztályú pingpongosaink játszanak, akik egyébként a Nemzeti Adó és Vámhivatalnak a dolgozói, illetve teniszben is erősek vagyunk férfiágon, nőjágon kissé gyengébbek, de összességében most is arra készülünk, hogy ebben az évben is itthon marad a kupa. Itthon marad a kupa, tehát akkor tavaly megnyertük, és akkor van egy kupa egy ilyen nemzetközi versenyen? Ez úgy működik, hogy ciklusok vannak. Minden ország rendez egyszer, és ez egy ilyen ciklus, és az elmúlt évi összesített nagy kupáját elhozhattuk haza. Ebben az évben új ciklus indul, új kupa, és most az új kupáért küzdünk majd az elkövetkezendő 5 évben. És hogyan készülnek? Itt azért nem profi sportolókról van szó, de összeszokottak a csapatok?
Hát a nem profi sportolókról csak annyit, hogy majdnem minden országban első osztályú sportolók érkeznek, akár a sakkot veszük, akár a labdarúgást. Nagyon érdekes, hogy például a labdarúgásban a luxemburgi csapatban olyan futballista futballozik, aki néhány éve még az Európa Ligában fontos gólokat szerzett, és hát ugyanez a helyzet teniszben és asztali teniszben is. És akkor mire számíthatunk? Itthon marad a kupa Magyarországon? Én azt gondolom, hogy itthon marad a kupa Magyarországon. Vendégeimnek nagyon szépen köszönöm, hogy elmondták mindezt, tehát egészen csütörtökig itt Egerben rendezik a 61. nemzetközi pénzügyi tornát. Aki szeretne eljönni szurkolni, annak érdemes ellátogatni. Hajrá, magyarok! Attention, I'm sorry, Joseph, I will not respect the rule. I was supposed to do it in my mother language, but I think it will be easier. And by the way, I would like to celebrate Christina and Aniko because they are doing a great job of translating. But you can have a rest and take it easy for a few minutes. I think 10 minutes. Just before presenting the French Minister of Finance and maybe a little bit of ATSCAF, I would like to tell you a few things about our minister, facts and figures. Numbers, just a few numbers. In France we are 65 million people and there are 150,000 people working for tax and customs. If you compare it to Austria, of course it's much more, but it's maybe inadequate with the population. The biggest direction is called Direction Générale des Finances Publiques. It's General Direction for Public Finances, and now it's getting together the former Internal Revenue Service, IRS. This way probably. Okay, the main direction, we have 10 main directions. This first one, the budget direction. First of all, I know you can read in English. I will say it's a very strategic and political direction as it is told in this slide. This is the one I told you before, the main one, the union between Treasury and Internal Revenue Service, and of course it has a very large mission, and I'll let you discover that. This is the one we are very interested in ATSCAF because the best sportsmen are here, the customs. I just want to mention that in the custom you have also a European tournament, you have the ECSA, European Custom Sports Association, and many players that are playing in this tournament are also playing for the customs, and thanks for them for helping it. So political mission, and it's important for us to let them know what we are doing. It's important to do things, but it's much more important to let people you're good and you do those things. For example, as soon as we get back in France, we will tell about the tournament to make sense. And by the way, I would like other countries to come in the tournament, and I will try for Belgium to get them back, thanks to you all, because they deserve it and they should be with us for a better tournament. This is it. Thank you very much, and I would like to thank the athletes because they are very tired and they are still here. And moreover, I would like to say Köszönöm Hungary, Köszönöm Joseph, Köszönöm Yogi, Köszönöm Aniko, Köszönöm everybody, Köszönöm Christina, all of you, because you are great people, a very brave, a very courageous country, and outstanding people and colleagues. Thank you so much. A hétfőtől csütörtökig tartó eseményen 5 ország, Ausztria, Franciaország, Németország, Luxemburg és Magyarország pénzügyi igazgatásban vámosként, illetve adó vagy állami banktisztviselő dolgozóiból összeállított csapatok mérkőztek meg egymással sakk, asztali tenisz és labdarúgás sportágakban. Az új vándorkupát a franciák nyerték, miután teniszben első, asztali teniszben és labdarúgásban második, sakkban pedig a 4. helyen zártak.
Mindössze 2 ponttal előzték meg a második Magyarországot. A kupa átvétele után olyan hangulatot teremtettek a franciák, mint a labdarúgó Európa-bajnokságon. We tried to do our best, and we were, I think, very... Természetesen igyekeztünk mindent beleadni, és még szerencsénk is volt. A tornával kapcsolatban még azt megemlíteném, hogy az elsőt 1955-ben, 9 évvel a háború után rendezték. A magyarok akkor még nem voltak tagjai ennek a versengésnek, csak 1969-től. Először 71-ben Tatán voltunk Magyarországon. Ami a legfontosabb, hogy ez a sorozat tovább folytatódjon. Ez nem csak sport, hanem sokkal inkább az európai barátságról szól. Komoly munkát végeznek ezek az emberek saját országuk vám és pénzügyi tisztviselőiként, ugyanakkor, ahogy azt láthattuk, képesek komoly sportteljesítményekre is, nyilatkozta a franciák delegáció vezetője. And they can serve their administration and have a nice image, I think. A második hely a rendező Magyarországé lett. Sakkban első, a másik 3 sportágban pedig egyaránt a 3. helyen végzett a csapat. Nagyon kevésen múlt, ha akarom egy teniszmeccsen, ha akarom egy asztali teniszmeccsen is, akár múlhatott volna a dolog. Valóban kicsi különbséggel lettünk másodikak, de én azt tűztem ki annak idején célul, hogy szerepénk becsületesen a tornán, és tegyünk meg mindent a vendégek kellemes magyarországi tartózkodásáért. A Fair Play díjat a németek nyerték az összesített versenyben, a labdarúgó tornát nyerő Ausztria lett a 3., Luxemburg a 4. és Németország az 5.